Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvesem, mi van vele most, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van a nála. Lássuk akkor, hogy mit lehet róla tudni, hogy van ő. Hogy van ő? Ez a szeretett személy. Mit lehet róla tudni? Jaj, hát tele van kétségekkel. Már az iránt van kétség, hogy ő nem biztos, hogy ő elég jó ehhez a kapcsolathoz. Lehet, hogy tudja, hogy ő így lelkileg fájdalmat okoz, nem mond teljesen igazat, és nem azzal kapcsolatosan, hogy nem szereti, tehát nem úgy nem mond igazat, hanem hogy úgy időnként kicsit kiszínezi a dolgokat, inkább így fogalmazok, és lehet, hogy amikor így magában néz, akkor pedig azt gondolja, hogy ezzel talán fájdalmat okoz az ő szívének, kedves személynek, és megnézzük akkor, hogy mit jelent itt még a hazugság, a hamisság. Mit jelent itt még ez a hamisság? Lehet, hogy eltitkol a kommunikációjában fontos dolgokat, lehet, hogy nem mondja el azt, amit tőlő valójában fél már jó ideje. Tényleg lehetnek olyan félelmei, amit ő visszatart, magába tart, és azért mondom, hogy emiatt vannak neki ilyen bizonytalanságai. Na nézzük itt a bírót még. A bíróval, hát nem kicsit bizonytalan, hanem nagyon. De bizonytalan amiatt is, hogy nem tudja, hogy anyagilag, illetve hogyan tudnátok, nem csak anyagilag, hanem életvitelszerűen, vagy amikor találkoztok a szokásaitok szintjén, azt hogyan tudnátok megoldani, és emiatt is lehetnek benne bizonytalanságok, és mint ahogy mondtam, lehetnek olyan szokásai is, amit ő nem ismer elmondani. Tudjátok, amikor két ember találkozik, akkor szerintem mindenki az elején zavarba van, hogy a szokásait, amiket ő vagy megélt, azt hogyan mondja el a másiknak. Ennek a legjobb módja egyébként az, hogy amikor ugye együtt vannak, akkor kiderül, vagyis csinálja egyik és a másik is, aztán kiderül, hogy tetszik-e neki vagy sem. És ha nem tetszik, akkor ez a legjobb, ha ilyenkor már mindjárt az elején kiderül, mert akkor utána nem lesz ez váló ok, ha később derül neki. Úgyhogy itt ez a folyamat, vagy ez a bizonytalankodás itt egy teljesen fölösleges, mert jobb, ha az elején kiderülnek ezek a problémák, mint amikor már nagyon beleszerelmesedik az ember a másikba, és akkor utána kell azért hátrahagyni, mert hogy képtelen vagyok elfogadni az ő szokásait. De az is igaz, hogyha meg az elején túl korán mondja el valaki, akkor meg lehet, hogy végül is, ha megszereti a másikat, akkor el tudná fogadni a szokásait, vagy már változtatna rajta. Szóval, hogy így ez a bizonytalankodás az benne van a dologban, de mégis én szerintem ez itt nagyon értelmetlen volt. Na megnézzük, hogy ez a szívének kedves személy, az te vagy-e, aki ott itt középen kijött, tehát a kérdésünk az, hogy mit gondol ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak. Hát, ismét a szokásokra. Tehát itt ez most egy olyan kapcsolatról lehet szó, ahol
ez a szeretett személy már a kettőtöknek a hétköznapjait gondolja át, az együttéléseteknek a hétköznapjait gondolja át, ami számára nagyon értékes, a találkozásaitok is nagyon értékesek, viszont azoktól, ahogyan egymással eddig viselkedtetek, vagy ahogyan eddig egymással voltatok, azon már ideje lenne változtatni, de ettől ő nagyon fél, és őt retteg, hogy amit az előbb is láttunk, hogy kiderülnek róla valamik, hogy ő mit csinál. És ez például lehet olyan is, hogy aki sokáig egyedül élt, vagy sokáig volt egy kapcsolatban, és akkor megismerkedik valakivel, és az ő fürdési szokásait gondolja, hogy az furcsa a másiknak, tehát hogy ilyen alap dolgokat ilyenektől tudunk, vagy tudnak parázni egyes emberek, hogy vaj, mit szól hozzá, hogyha kiderül, hogy én szeretek állandóan fokhagymát enni, és akkor én igazából úgy, én azt szeretem, hogyha meg olyan szagom van, hogyha szeretem a fokhagyma szagát, ő meg talán nem szereti. Szóval ilyen bagatell dolgokra kell gondolni. Ez mondjuk nem annyira elrenyésző, de ennek van megoldása, hogyha valaki ezt mégis ragaszkodik hozzá, akkor létezik olyan, hogy nincsen neki szaga, de úgy is lehet csinálni. Erre is van ötletem, illetve én magam is úgy csinálom, hogy ne legyen szaga, mert nagyon jó a vérnyomásra, a vérnyomás szabályozásra a fokhagyma, és például ezért mondtam el, hogy van akinek ilyen hát becsipődés van, hogy ettől fél, hogyha kiderül, akkor mit fog szólni a másik. Na megnézzük így, hogy mit tudhatunk meg itt a találkozásról. Hát mindenképpen számára a kettőtök találkozása az egy új élmény, egy olyan dolog, ami hát sok minden, a gondolatainak a teljes megváltoztatására késztette őt, olyan újdonság volt, és lehet, hogy az ő hitének a felerősítését is szolgálta, vagy az is jött általa. Tehát, hogy úgy veled kapcsolatosan elkezdett hinni, bízni abban, hogy neki is van valami kis torta ebben a világban elrejtve, csak még nem találta meg. Úgyhogy ez is lehetséges. Na nézzük itt még a betegséget, mit tudhatunk meg a betegségről. Mit tudhatunk meg a betegségről? Az a baj, hogy itt, mint az előbb is mondtam, hogy itt kishitű, kevés reményt lát arra, hogy ebből lesz valami kapcsolat. Lehetnek itt még a háttérben más dolgok, amiket nem látunk, de jelenleg úgy látszik, hogy vagy azért, mert az ő családi mintája, a hozott családi mintája nem fér össze azzal, aki te vagy, de minden esetre az látszik, hogy úgy éli meg, hogy alig van esély arra, hogy ti ketten együtt kapcsolatot, valódi együttélős kapcsolatot tudjatok létrehozni, függetlenül attól, hogy azért rengeteget gondol rád. Na megnézzük, hogy milyen érzések vannak ebben a szeretett személyben a néző iránt, milyen érzések vannak benne, mit lehet tudni ennek a szeretett személynek az érzéseiről, a nézővel kapcsolatos érzéseiről, mit érez iránta, mit érez a néző iránt, mit érez. Ami itt most elsőre jön, az az, hogy lehetnek neki olyan elköteleződései, vagy olyan ígéretei, ami miatt ő folyamatos fájdalmat, szomorúságot él meg veled kapcsolatosan. Tehát amikor rád gondol, vagy a te irántaid az érzései
szorosan kapcsolódnak egy másik eseményhez, egy másik kapcsolathoz, aminek véget kellene vetnie, de jelenleg ez még nem történik meg, és ezért ez itt akadályként van benne, úgy éli meg. Nézzük a fájdalmat, a szomorúságot. Egyes esetekben arról is lehet szó, hogy esetleg te idősebb vagy, mint ő, és ez egyelőre még probléma az ő számára. Talán az is lehet probléma, hogy hogyan mondja el ezt a családjában, hogyan kommunikálja le a környezetében ezt az egészet, illetve még magában is, hogy hogyan tudja ezt helyre tenni. Tehát inkább azt gondolom elsődlegesen, hogy még magában nem tette helyre az, hogy te idősebb vagy tőle. És hogy ezt ő nem tudja még kezelni. Na nézzük akkor az ellenséget. Itt még ehhez mondanám azt, hogy ha nem idősebb vagy, hanem akkor van valaki más az életében, aki fontos az ő életében, és annak nem tudja elmondani, vagy annak még nem tudja úgy tálalni ezt a kettőtök kapcsolatát, vagy lehet, hogy neki tett egy olyan ígéretet, amit ha a kettőtök kapcsolatát helyezni előtérbe, akkor azt kellene neki megszegnie, és az nem működik, pedig itt meg az ellenségnél már kijött, hogy itt őrült nagy változásra lenne szükség, de ami hátráltatva van, ami akadályozva van, ezek a mély érzések, amelyeket ő viszont újra és újra nagy szerencsének él meg. Tehát, hogy ez, amit mondtam, hogy talán ő az, aki nem tudja egyenlőre ezt magában helyre tenni, ő az, aki nem tudja magában ezt így elfogadni, mert a saját hitrendszerei, saját mintái, amit hozott a családból, amit ő érvényesnek gondol, amit ahogyan ő el tudja képzelni egy párkapcsolatot, abban nem fér bele ez vagy az a dolog, ahogy már az előbb részleteztük, a legpitiánerebb hétköznapi szokástól kezdve, odáig, hogy esetleg te idősebb vagy, mint ő, vagy mit szólnának a szülők, vagy mit szólnának a család többi tagja, hogyha megtudnák, hogy éppen veled, mert te olyan vagy, amit azok nem tudnák elfogadni, szóval itt rengeteg minden lehet a háttérben, ami őt ebben akadályozza. Egyetlen dolog nem kétséges, hogy neki vannak érzéseid feléd, nem kicsik, de ezt pillanatnyilag ő nem akar erről tudomást venni. Tehát hiába van itt, ő sokkal inkább a kifogásokat, a miért nem lehet megoldani dolgokat veszi figyelembe, mint azt, amit valójában érez. De az az igazság, hogy most elkezdtük 2026-os év csillagászati évet, 20-án délután lépett át a nap a Kosjegyébe, és ez egy elindulást is jelent, és nem csak ennek az évnek az elindulását jelenti, hanem ez több ezer éves ciklus lezárását is jelenti egyben. És az én meggyőződésem szerint az, hogy nem csak az elmúlt pár száz évnek a lecseréléséről van szó, hanem több ezer évnek a lecseréléséről szól ez az idő. Én már erről beszéltem, amikor a Neptunusz
Szaturnusz együttállásról volt szó, hogy az utoljára 6-7 ezer évvel ezelőtt volt, az egy korszakot indított el, de most ugyanígy egy korszakot indít el, és ez egy másik korszak lesz. Ahogyan az égi energiák ezt mondjuk így eltervezték, ez egy sokkal szellemibb út lenne az emberiség számára, viszont úgy látom, hogy nem követi azt a tervet, amit az égiek elterveztek, mert a sötét oldal elvitt bennünket az élvezetek irányába, túlságosan az élvezetekre és az alacsony szintű rezgésekre reagáltunk, és nem a szellemi emelkedésre, és ennek a most induló korszaknak az lenne a lényege, hogy egy sokkal magasabb szellemi szintű világba vezessen bennünket. A következő pár száz évben az valósulna meg, és ehhez igyekszem én a magam módján hozzájárulni, ahol teljesen természetes abban a világban, teljesen természetes, hogy egy sima kézrátétellel gyógyítunk mindent, ahol nem szükséges mindent megmagyarázni az elmével, hanem a hitünkkel tudjuk azt, hogy úgy működnek a dolgok, ahogy. Ehhez egy borzasztó nagy váltásra lenne szükség, és én bízom benne, hogy ez a váltás, ez nem a földi síkon, amiről itt mindenki beszél, ez annyira nagyon alacsony rezgésszintű megélése az életnek, ami nem az emelkedés felé visz, hanem nem a szellemi emelkedés felé, hanem éppen a lecsúszás irányába hat. És ezt a kapcsolatot is ezért van itt ez a rengeteg kétségfélelem, mert az egy nagyon alacsony rezgésszint. A szeretet, a mély, tiszta, áhítattal átítatott szeretet, a hálával átítatott szeretet, na az, ami fölfelé visz. Amiben irigység van, amiben féltékenység van, az nem jó. Az lefelé visz a pokol felé, a sötétség irányába. Az kerülendő lenne, és most így ennek a nagy világkorszaknak a kezdetén jó lenne, hogyha ezt így valahogy el tudnám ültetni az emberekben ennek a csíráját, a gondolatnak, hogy lehet, hogy van más út. Én nekem ez lenne a fontos, hogy megértsük, hogy van más út, és az egy szebb világ. Ha ő is tudná ezt, akkor erre fókuszálna, ezekre a lapokra, és nem arra, hogy jaj, mit kell elengednem, jaj, ez olyan nehéz a számomra. A világunk változik meg, ha tudjuk, hogy a hála, a szeretet uralja az életünket, az ővé is megváltozna. Hát remélem a tietek is megváltozik. Én ezért teszek minden nap, és megnézzük, hogy akkor mi várható a szeretett személy kapcsolatában, a következő veletek való kapcsolatában, a következő néhány napban, egy hétben. Mi várható ettől a szeretett személytől, mit várhat a néző a következő néhány napban, egy hétben. Nagyon szeretné, hogyha állandóvá válna ez az érzés, amit érez benne, még akkor is, ha nem tudja ezt úgy igazán megfogalmazni, még akkor is, hogyha egyelőre úgy éli meg, hogy ebből nem lehet semmi kettőtök között, valamiért mindig ide lyukad ki, ugye láttuk már az előbb részletezve, de mint mondtam, ennek csak ez az egy oka van, hogy a félelemre, a hiányra, az irítségre, a féltékenységre, a haragra és a dűre fókuszál, ezek nagyon alacsony rezgésszintű energiák. Ezzel nem fogunk
semmilyen igazán szép, tiszta szerelmet bevonzani. Nem fog jönni. Ezzel csak ilyen energiájú ember jön, és abban a pillanatban, hogyha ti nézőként hajlandók vagytok ezt a saját rezgészeteket ebbe a tiszta energiába fölvinni, akkor vagy őt tudjátok emelni, vagy olyan ember jön hozzátok, aki ugyanolyan magasabb szintű, tiszta rezgésű energiában van, és aki hozzátok így tud kapcsolódni. Ezért mondják el sokszor, sok helyen, hogy önmunkával kell foglalkozni. Ez az önmunka, hogy higgyünk abban, hogy van tiszta, szép szeretet, ahol nincsen irigység, ahol nincsen gyűlölködés, ahol nincs félelem, féltékenység, és lehet, hogy ez utópia, lehet, hogy ez idealizmus, lehet, hogy ez naivitás, amikor ezt mondják, nekem szokták sokszor mondani, de ez az ő problémájuk. Én ettől hiszek, egész kiskorom óta hiszek abban, hogy van tiszta érzés, van tiszta szeretet, és én azt szeretném, hogy ezt mindenki megtapasztalja, mert nagyon-nagyon szépé tudja tenni az életünket. És megnézzük azt, hogy mi ez a fájdalom, mert láthatóan őt viszont fájdalommal tölti el az, hogy nem látja a reményt, hogy hogyan lehet ebből kapcsolódás, és nem látja a reményt arra sem, hogy hogyan tudtok találkozni, hogy hogyan lehetne a találkozásotokat új szintre emelni, megújítani. Gondolatra is kérnék szépen még. Tele van félelemmel, pedig ott vagy a szívében, ott vagy a reményeiben, ott van minden, de megint az, ami az előbb az érzéseknél kijött, hogy fél attól, hogy valaki mással konfrontálódjon, fél attól, hogy ő önmaga legyen. Fél megélni saját magát. Itt a félelem. Ha meghallgatjátok ilyen szempontból ezeket a videókat, a legtöbbször ilyenekről beszélek, hogy félelem, szorongás. Tehát, hogy azokat az energiákat tudom közvetíteni, aminek nagyon nagy alacsony a rezgése, ami nagyon lehúzó energia. És tényleg az, ennek utána is tudtok nézni, hogy mennyire, meg is tudjátok a saját életetekben tapasztalni, hogy amikor boldogok vagytok, akkor mindegy, hogy mitől vagytok boldogok, akkor minden szép, és minden olyan, mintha sütne a nap, minden megvilágosodik, megsárgul, gyönyörű, szép, aranyos színe lesz, és amikor pedig valamilyen szomorúak vagytok, vagy fájdalmat, félelmet értek, vagy szégyent éltek meg, akkor meg minden olyan sötét lesz. És ez tökéletesen mutatja azt, hogy ez a különbség az energiákban. Ezért fontos az, hogy mi döntsünk úgy, és csak a döntés kérdése, hogy döntsünk úgy, hogy nem leszek irigy többé, hogyha megérzem magamon, akkor úgy döntök, hogy most ezzel már nem törődöm, ez nem az én problémám, az az ő problémája, az, hogy a másik embernek milyen van, vagy milyen nincs, az már nem az én dolgom, nekem pont az van, amit a Teremtő nekem kisorsolt, kiadott. Tehát elfogadni az életet, és ez indít el bennünket eznek a nagyon szép emelkedő energiának az irányába. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek újra és újra ezeket a videókat. Én bízom benne, hogy most, hogy elindult egy új ciklus, lezárult az előző, amikor pontosan ezeket az érzelmi megkötözöttségünket kellett volna felismerni. Az lett volna a feladat az elmúlt 10-20 évben, hogy hogy mi az, ami minket rabságban, érzelmi rabságban tart, és most meg kellene változtatni, ennek a segítségére fognak érkezni a következő hónapokban, hetekben, hónapokban energiák,
érzelmiről, energiáról beszélek, és nem a fizikaiségről, mert a fizikaiségben egyelőre a sötétség energiái uralkodnak, a gyűlölet, a harag, a félelem, irigység. De ezt úgy tudjuk megváltoztatni, hogyha itt még így a kártyákkal is. Én kívánom, hogy így legyen. Kívánom, hogy megtapasztalja mindenki, aki nézi ezt a videót, és aki meg át tudom adni ezt a bennem lévő energiát, amit én így ilyenkor megtapasztalok. Köszönöm, hogy itt vagytok és követtek, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket, és hétfőn este újra lesz elengedés, bejelentkezés, a leírásban megtaláljátok a regisztrációs linket, de ha nem, akkor hétfőn, ha regisztráltok később, a hétfőn mindenképpen tudtok, vagy kaptok visszaigazolást reggel 8-kor, vagy délután 5-kor arról, hogy hol tudunk beszélni, hol tudunk találkozni. A linket visszaigazolom arra az e-mailre, amit küldtök, vagy megírtok. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, addig is, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!